Sziasztok! Most mondhatnám, hogy jön a következő futam a szlalom-bajnokságban, és Kecskeméten vagyunk, de már a futam elmúlt, és nem is Kecskeméten vagyok. Nem volt időm a futamon ezt megcsinálni, ezeket a videókat a futamok között, úgyhogy ezt így utólag szerkeztem, de minthogyha éppen aktuálisan most lennénk ott. Szóval az idei szezonban először egy Talex M3-as versenyautóval terveztem a futamot, viszont sajnos az első verseny már balesetem lett vele, így az javításra szorult, viszont nem akartam elengedni ezt a kategóriát, ezt a típusú autót, így vásároltam egy BRC B59 típusú versenyautót, ami szinte megegyezik, és hát én úgy mondanám, hogy nagyon egyforma a két autó, szintén 500 kg, szintén 210-20 lóerő, és ezzel megyek még a maradék futamokon a bajnokságba. De még mielőtt erre rátérnék, egy ilyen rövid kis videó, hogy milyen volt azt a másik autót vezetni, a Talexet. Az első verseny az új autóval Kiskolacházán volt. Arról azért nincsen videó, mert nem készültek belső kamerás felvételek, mert nem raktam be akkor a GoPro-t. Nem volt egyszerű berakni, most is csak ilyen félmegoldással sikerült végül, de a lényeg az, hogy igazából arról nem volt semmi videó, úgyhogy arról nem is nagyon lehetett volna semmilyen videót csinálni. Az egy nagyon esős nap volt, volt esőgumim, de mint utólag kiderült, azok nem igazán voltak esőgumik, úgyhogy nem igazán lehetett vele jó időt menni, nem is mentem vele jó időt, de ugyanakkor én is óvatos voltam, nem is sikerült jól a vezetésem sem, tehát hogy nagyon darabos volt. Nekem igazából az egy eléggé ilyen szenvedés volt vele. Az egész onnan indult, hogy már ruhámazatomat elfelejtettem elvinni, tehát így nekem nagyon kalamajka volt az egész. Gyakorlatilag egy ilyen túlélés volt részemről, vagy inkább csak az, hogy gyakoroljak még vele, de nem sikerült egyáltalán jól, ahogy szerettem volna. Második lettem a kategóriában, de ez nem azért, mert annyira nagyon jó lett volna az időm, hanem azért, mert csak hárman voltunk, és a harmadik, ő még messzebb volt igazából. Valószínűleg az autóval nem is olyan lehetett volna túl sokkal jobb időt menni, nem tudom azt, de nagyon le voltam maradva igazából. És akkor következett a kecskeméti futam, amire már azért azzal számoltam, hogy jó, akkor tudom, hogy itt az előző verseny, a Kiskolacházit, azt akkor tekintsük úgymond tárgytalannak, mert ezzel a vizes gumival, ami volt nekem, azzal nem lehet. Tehát nem volt értelme azt megnézni, hogy most milyen időt tudtam vele menni. A következő verseny a száraz időszak volt, száraz gumival, úgyhogy ott már úgy voltam vele, hogy na, ennek már legalább lesz értelme így jobban tapasztalatot gyűjteni. A kecskeméti futamra nem tudott eljönni az abszolút bajnok, aki ebbe a kategóriában van, mert egy másik versenyen volt, viszont így is voltunk hárman ebbe a kategóriába. Kész lett ugye az az autó, amivel én baleseteztem, úgyhogy az autó visszatért, illetve egy új autó is érkezett, meg én ezzel a másik új autó, úgyhogy gyakorlatilag mondhatni, hogy kvázi hárman kerültünk ide új autóval. Mind a hárman már mentünk korábban nyilván a szalombajnokságba, csak mindegyikünknek gyakorlatilag új autók voltak, amikkel így számunkra új autók voltak, amikkel így most ezen a futamon mentünk. Sokkal másabb így menni versenyekre, hogy előző nap kis terautót kell szereznem, utánfutót kell szereznem, elmenni ahhoz a versenypályához, ahol van az autó, felvenni, rátenni az utánfutóra, trélerre, elvinni, leszedni, sokkal nagyobb macera, amire mindig volt a Porsche, hogy gyakorlatilag egy nap előtte kicseréltem a kerekeket itthon,
aztán csak oda mentem, végigmentem a kört, aztán jöttem haza. Ez sokkal nagyobb macera, sokkal több idő, úgyhogy fejbe se tudok annyira ott tenni, de ez ezzel jár. A tesóm nagyon sokat segít benne, úgyhogy így nekem ez egy nagy segítség, de így is nagyon sok minden teendő van, ezért is marad el például ezeket a videók felvétele a versenyek között, futamok között. Aztán lehet, hogyha idővel már egy jobban összerakom, hogy miután mit kell csinálni, akkor tudok rá szakítani időt. Most egyre ez nem így sikerült, úgyhogy ez most utólag jön. Tesztfutamon még nem tudtam felrakni a GoPro-t, úgyhogy arról nincsen videó. Az első futamon már van videó, arról lesz. Annyi info van még ott hozzá, itt, hogy nem gumimelegítőztem, mert bár volt hosszabbító, de nem volt elég hosszú. Úgyhogy meg lehet, hogy időse, tehát úgy voltam vele, hogy jó, most ott a kocsi, megyek egy első kört, és akkor majd meglátjuk. És akkor itt jön az első kör. Egy 1.59.0-át tudtam menni, ami 2,4 másodperccel van kb. Lemaradva az első helyről, a kategória első helyről. Abszolút látszik az, hogy többen is megelőztek. Ez az FRC 11, ez a BMW Motorsportnak a saját Formula Student versenyautójuk, ők is itt voltak vele. Más kategóriában vannak, de hogy az is egy ilyen erősen célgép. Mondhatni ezek is ilyen kisebb méretű versenygépek, mint amivel mi megyünk a PF2 kategóriába. Könnyebb, kisebb lóerő, de ideálisabb így a pályára, viszont nekik van egy limit, azt hiszem talán 110, amivel tudnak menni, tehát hogyha hosszabb, tehát hogy legyenek hosszabb egyenesek, akkor ott nekik nagy hátrány lenne, viszont itt nem igazán egyetlen egy hosszabb egyenes volt, a többi az mind kanyarból kanyarba, úgyhogy nekik ez nagyon ideális volt, meg hát de persze azt az autót is jól kell tudni vezetni, hogy ilyen időket lehessen menni. Abszolút látszik az, hogy nem csak ők előztek meg, más is, és itt volt az a pont, amikor azt mondtam, hogy jó, ha már megvannak a gumimelegítők, akkor valahogy meg kéne oldani azt, hogy én azt használjam is,
mert nagyon éreztem az elején, hogy, és ez látszik a videón is, hogy főleg az első slalom részen fordítom a kormányt, és csak csúszok előre, nagyon lassan lehetett ott menni, hogy végre legyen tapadás, és akkor úgy döntöttem, hogy megvannak a gumielégítők, akkor itt az ideje használni őket valahogy. Elmentem a BMM motorsportos standhoz, ismertem ott Ádámot, és megkérdeztem, hogy hát, ha van nekik felesleges hosszabbítók, és tudnak adni. Innen is köszönöm, hogy kisegítettetek ezzel, így ki tudtam próbálni, meg tudtam használni, és akkor ezt a gumimelegítőt, aminek hál' Istennek akkor így volt is eredménye. Meg tudtam melegíteni akkor a gumikat, és a második köröm az már egy jó hőmérsékletű gumival indultam neki, ami most következik. A második körre a fékerő eloszlást egy kicsit előrébb vettem, mert az a hosszabb egyenes végén úgy éreztem, hogy amikor fékezek, kicsit jobban dobja a seggét, mint kellene. Szerintem segített is azért a stabilitáson. Nem ennek köszönhető, inkább ennek csak az köszönhető, hogy kezesebb volt az autó, így pláne kanyarbejáratokon. Viszont a gumimelegítés az szerencsére használt, mert ahogy visszanéztem a telemetriát, ilyen 1,5-2 másodperc körül csak amiatt tudtam javítani. Az a maradék 1 vagy fél másodperc még, ami pluszból ott hozzájött, amivel tudtam javítani 1.56.3-ra, az inkább az volt, hogy bátrabban mertem már bemenni, főleg a gyors balosba, ami itt az első részen van, nem váltottam vissza 2-esbe, hagytam 3-asba, és nagyobb lendületet vittem át. Meg valószínűleg több kisebb helyen még tudtam javítani, viszont az első helyzet is tudott javítani, úgyhogy még így is 1,6-ra voltam tőle, viszont az irány az jó volt, úgyhogy nem lett rossz ez a futam, és akkor jöhetett végül a harmadik futam.
sikerült még 8 másodpercet javítani, de az első helyzet is sikerült neki még szintén hasonlót javítani, mert úgy 1,5 másodperc lett köztünk, mint az előző futamon. Jobb lett a köröm, de ez még nyilván látszik, hogy ez még nem elég. Nyilván nem volt számomra ez tökéletes kör. Az autó mozgása tetszik, viszont kell rajta még mit javítani szerintem. A beállításokban valamit ki kell találni, hogy kanyar csúcsponton, vagy közepén, meg kijáraton jobban forduljon, mert bejáraton még jól tudom fordítani, de amikor megvan a tapadás, a gázzal nem igazán tudom utána. Lehet, hogy nagyobb kormányszöget kéne csak csinálnom vele, bár nem valószínű, nem tudom még. Ezt még valahogy meg kell oldanom, hogy jobban forduljon, és könnyebben tudja kigyorsítani, mert az nagyon kritikus. Jól sikerült szerencsére ez a verseny, a Kiskulachházihoz képest ég és föld. Szoknom kell még az autót, gyakorolni minél többet, de látszik, hogy nem lesz ez így rossz, csak még kell rajta csiszolni. Szerencsére ez a kecskeméti pálya ez mindig jó volt, tavaly is, nagyon minőségi az aszfalt, szerencsénk volt az idővel is, 10-15 fok között volt valahol, tehát hogy nem volt persze az a hót meleg, de olyan rettentő hideg se volt, viszont nem volt semmi eső, úgyhogy ez már egy nagyon-nagyon pozitív a Kiskulachházihoz képest. Utolsó verseny Emringen lesz, november 16-án. Viszünk téli gumit, hóláncot, jégkaparót, és akkor nem lehet semmi probléma. És akkor majd ott újra találkozunk. Na pápá!